Sziasztok! A mai videóban egy olyan klasszikust hoztunk el nektek, ami már engem is meglepett, hogy veterán korba ért, hiszen gyerekkoromban még egy jó párat lehetett látni belőlük az utakon. Ez nem más, mint a 80-as évek egyik legfejlettebb KGST modellje, a Maruti 800-as. Tartsatok velünk! A Magyar Maruti Klubról már korábban készítettünk egy bemutatót, viszont úgy éreztem, hogy még többet is ki lehet hozni a témából. Ezért felvettem a kapcsolatot Ritával, mivel az ő tulajdonában áll az ország egyetlen OT minősített Maruti 800-asa. De mi is az a Maruti? A Maruti egy indiai gyártó, amit az 1980-as években alapítottak. Akkoriban már több márka is szerepelt Indiában, ilyen volt például a Premier, vagy például a nagy sikerű Hindustan. Az első modellje az a második generációs Suzuki Altónak egy, hát mondjuk azt, hogy talán átcímkézett változata volt. Ez volt a Maruti 800-as. Az autó azonnal hatalmas sikert aratott, exportálták is, például a KGST-ben nálunk a Merkur forgalmazta. A KGST autóival, hogyha összehasonlítjuk, akkor talán a Kispolszkival és a 601-es Trabival esik egy kategóriába, viszont azoknál sokkal fejlettebb volt, hiszen a másik két autó akkor már egy elavult konstrukciónak számított, viszont maga a Maruti ugye a kortárs Suzuki Alto mintájára lett megépítve, ezért egy abszolút korszerű, mind mechanikailag, mind pedig megjelenésében egy abszolút kortárs autó volt, tehát nem igazán tudták felvenni vele a versenyt. Erről most be is játszunk egy kis videót, ahol összehasonlítják ezt a három autót. Mindhárom autót kipróbáltam, és egyértelműen a Maruti mellett tenném le a voksomat, hiszen ez külsőleg is a mindhárom autók közül a legszebb, legjobb ránézni, majdnem olyan, mint egy kis ékszerdobozka. Vezetni is ezt volt a legjobb. Na most én nagyon jól tudom, hogy a Maruti szinte elérhetetlenül drága, úgyhogy kevesen engedhetik meg maguknak, hogy ezt az autót vásárolják. Én magam sem venném meg ennyi pénzért ezt az autót, tehát akkor marad a Fiat és marad a Trabant. A Trabanthoz régi kapcsolat fűz, hiszen 6 évig vezettem korábban. Lehet, hogy éppen ezért mégis a Trabantot választanám. Szentendrén lakom, Budapest-Szentendre között kitűnően megfelelne, kitűnően talán ez egy kicsit túlzás volt, megfelelne. A Kispolszkiban én kicsit kényelmetlenül zsibbattan éreztem magam, még akkor is, ha bizonyos szempontból autóbb, mint a Trabant. Tehát, hogy melyiket választanám? Maradok a Maruti mellett. Szóval, hogy az előbb már mondtam, itt van velünk Rita, az ország egyetlen OT-s Marutiának tulajdonosa. Na, ilyenből több nincs az országban. Egyetlen Maruti OT rendszámmal. Van egy kis terepjáró feelingje. Hát a másiknak milyen van? Hát azt tudom, az amekkorákat ugrattunk. Az másik videónak a végére be lett vágva. Igen, néztem a karácsonyit is. Ezt láttam, azt megosztottad, azt köszönöm. És hogy találtál rá erre az autóra? A neten nézegettem a Marutikat, és ezt az autót láttam, érdekesnek találtam a színét, minden az állapotát, és egy-két hét nézegetés után felhívtam a tulajt, elmentünk Sárvárra megnézni, és olyan volt, mint a képeken, és el lett hozva. Először nem azzal a célzattal, hogy OT minősítést kapjak, csak hogy tényleg legyen egy szép Marutim is, nem csak a munkába járós. És utána döntöttem el, hogy ugye nem soká betölti a 31. évét, és akkor megpróbáljuk az OT vizsgát. És akkor nekimentünk, és sikerült is minden elsőre. Mit lehet tudni az autó előéletéről? 80 éves bácsitól vettem, aki egészségügyi okok miatt adta el. 50 éves korában vette, ez volt az első új autója, amit Csepelről, a Merkur telepről hozott el.
és nagyon kímélte, hát azért is van ilyen állapotban. Ősztől tavaszig garázsba állt, és nagyon keveset használta, és ahogy a kézikönyve is mutatja, mindent pontosan feljegyzett, tényleg nagyon vigyázott rá. És ahogy mondtad, ezt 29 éves korában vetted, egy évvel később le is autóztattad. Mit kellett tenni azért, hogy megkaphassa a minősítést? Kisebb finomításokat kellett csak rajta végezni, amit a minősítéshez még kérnek. Amúgy teljesen kész volt a vizsgára az autó. Azért komolyabb munkákat akkor nem kellett, hogy hasznizás, festés? Felnikát homokfújni, kisebb javítások, semmi gond nem volt vele. Ó, hát az szuper. Nyugodtan neki már tud menni az OT vizsgának. KPM vizsgálat is elsőre sikerült, ott se volt semmi gond. Most ő az egyetlen OT és Maruti az országban. Meg szerintem amúgy is, ami szerintem külföldön is, meg még nem hallottam semmelyik kluboldalon, hogy lenne, ami kapott volna ilyen minősítést. Mondtad, hogy egy idős bácsitól vetted az autót, ő 50 évesen... 50 évesen volt neki az első új autója, amit Cseperről a Merkur telepről hozott el. Azt mondtad, hogy a dokumentációja azért nagyon rendben vannak, meg hogy azért adta csak el, mert már nem akart vezetni? Egészségi ügyök, látás probléma miatt adta el a bácsi, és ő mindent dokumentált. Eredeti javítási kézikönyve, amiben látszik, hogy mindent precízen, mindent felírt, mindent javítgatott rajta. Az autó ősztől tavaszig a garázsba telet egyáltalán nem látott, hát azért is van ilyen állapotban, és tényleg a bácsi nagyon megőrizte az állapotát. Megvan az eredeti jótállási jegye. Ez az eredeti Merkur számlája, ugye? Merkur számlája, jótállási jegy, és még ugye a bácsi aláírásával. A műszaki adatairól mit tudunk az autónak? Szerintem gyorsan nyissuk is ki a motorháztetőt. Ugye egy Maruti 800, akkor ugye ez egy 800 köbcentis motor, 39 lóerővel, karburátoros. Háromhengeres? Háromhengeres karburátoros motor. A felszereltségi szintekről mit lehet tudni? Ő egy SB változat, onnan lehet legjobban megismerni, hogy neki nincs hátul csomagtérajtón ablaktörlője és laprugós. A DX-nek van ablaktörlője és spirálrugós. Tehát akkor a DX a jobban felszerelt változat. A DX a jobban felszerelt változat. Meg általában a SB-k a idősebbek is. A műszerfalról tudunk valamit mondani, mert hogy ugye kicsit egyedi, kicsit ilyen futurisztikusan néz ki. Hát, hogy itt a műszerezettsége az hogyan rendeződik el? Hát itt látjuk ugye a kilométeróra, üzemanyagszint, hát teljesen egyszerű, vízhőfokot mutat, teljesen alap dolgokat, semmi felesleges dolog nincsen rajta. Jobb kézre állítom ugye hideg-meleg levegő, ventiláció, külső-belső levegő, meg ugye, hogy hova szeretném. Aha. És ugye az ott a szivatónak a kapcsolója, mert ugye még szivatós. Igen, szivató indításkor kihúzom, és ahogy érzem, ahogy hallom a hangján, hogy melegszik a motor, akkor folyamatosan visszanyomom, és amikor beállt a alapjárat, ugye nem áll a motor, akkor teljesen. Szivargyújtó és a gyári órája, ami nagyon ritka. Ha, és az ott középen, aminek ki van vágva a hely, az micsoda? Ez
kevés autó maradt így fenn, ez lenne a magnónak a része, és ugye bácsi nem rakott bele, és nem is lett megvágva a műszárfal. Aha. A váltóról mit tudunk? Ugye ez 4 fokozatú, ha jól látom? 4 fokozatú váltó, a 5. az elfért volna benne. Ezért is én autómat, ami ugye pick-up lett, azt át is alakítottuk, 5-ös váltó. Tikó motor került bele, és az 5-ös váltó. És azzal azért egy kicsit erősebb és dinamikusabb. Na, ilyenből több nincs az országban. Egyetlen Maruti OT rendszámmal. És milyen kiállításokon, meg találkozókon volt? Ugye Mi a torpányra szoktuk rendszeresen elvinni, ugye a Tatabányához közel van, és oda nem kell szállítani. A retrovasak találkozójára, Maruti klubos találkozón, és 19-ben részt vett Balatonfüszfőn is. Az autót általában a tréleren szállítjuk, hogy véletlenül se sérüljön meg. Az esetleges ilyen 30-40-50 kilométeres belőli távot azt lábon szoktuk vinni. Az autó tudna többet is teljesíteni, csak tényleg az állapota megolvása miatt visszük tréleren. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok! Sziasztok!